életben maradás szabályait, megmutatom, hogyan tudjátok egy ilyen búzanövényekből kenyeret csinálni. Előhalászom a táskácskámból a búzácskát. Itt van a búza. Még kell egy kő, amit meg kell sütni. Na mindegy, nem kell sütni. Jó lesz majd a föld. Jó, ez van. Na ezzel fogok ásni egy lyukat, ami majd meg fogom sütni a búzát. Jó, itt lesz, ezen fogom itt, ez az jó lesz inkább ez a hely. Na, itt lesz ez a búzahely, ide le lesz téve a búza. Megépítem azt a tüzellőhelyet. Olyan, mintha dzsengáznék, pedig nem dzsengázok. Jó. Most elindulok. Vagy nem kell elindulni. Zsinók. Hoztam magammal egy kis szenet. Jó. Itt van a szén. Jó. Így. Jó, talán meg kell pakolni a szénnel. Jó, ez még későbbre jó lesz. Jó, abba bele. Meg kell tenni jó száraz gajak, hogy jobban égjen. Így. Előhúzom a tányérkámat, ráteszem. Erre ráteszem, és meg kell várni, hogy átváltozzon kenyérné. Addig is keresek egy bunkert. Jó, ez tökéletesen kaparófának. Jó, és mindjárt meg fog sülni kenyérnek, mindjárt kenyér lesz belőle. Egy kis idő kell a kenyérhez, még kezd el sülni. Jó. Na, ott van a kenyér. Mint lehet látni, ott a kenyér. Itt van a kenyér, és nézzétek. Jó, ez meg jó lesz későbbre.